Sziasztok! Megnézzük az ikerlángokat, mit lehet róluk tudni, mi van az ő kapcsolatukban, hogy vannak ők, haladnak előre, mert hogy az én olvasásomban, az én tudásom és értelmezésem szerint egy ikerláng kapcsolódásban mindig egy férfi és egy nő vesz részt, és ők alapvetően azért találkoznak, hogy egyfajta kényszerpályára állítsák egymást, egyfajta olyan fajta segítő erőt képviselnek, ami sokkal-sokkal-sokkal erősebb, mint a lelkitársaknál, és nem feltétlenül azért találkoznak, hogy egy életvitelszerűen megélt párkapcsolatot éljenek, bár az utóbbi időben úgy tapasztalom, hogy a most aktiválódó ikerláng kapcsolódásoknál igenis ott van az égi akarat erre vonatkozóan, viszont ez nem lesz csak úgy meg, mert a feltételeknek teljesülni kell, illetve annak, ami a minimális feltétel, hogy ők együtt lehessenek, és ez pedig a fejlődés, a szellemi és tudati fejlődés. Na, megnézzük akkor, hogy mit tudhatunk meg erről a kapcsolatról, hogy vannak ők most, ez a kapcsolódás, hogy van most. Nehezítés van a kettejük kapcsolatában, ez ugye nyilvánvaló. Leginkább a család, aki körbeveszi őket, azok részéről van ez a nehezítés, illetve annak az összeütközése, hogy a család és az érzelmeik nincsenek egy hullámhosszon. Viszont a találkozásaik során ők megélik az azonos hullámhosszot, akkor nagyon jól megértik egymást, akkor nincsen közöttük széthúzás. Nagyon ritkán van vita, illetve a vita is akkor van, amikor ők egóból kezdenek működni, és akkor valamelyikőjük elkezd úgymond idézőjelesen hisztizni. Tehát amikor így olyan régi mintái kapcsolnak be egyiknek másiknak, amit le kellene küzdeni, és akkor szokott vita lenni közöttük, de mint látható, ők most így nagyon jól el vannak. A nehezítést, mint mondtam, a család okozza, és tulajdonképpen némelyik úgy élheti meg, némelyik kapcsolatban az egyik vagy mindkét fél, hogy az érzelmek, a megszakíthatatlan, a lebonthatatlan érzelmek is mint egyfajta nehezítés van jelen az életében. Ha nézzük itt az ellenséget. És tulajdonképpen az igazsághoz való ragaszkodás is, az is megjelenhet valakiknél nehezítésképpen. De mint ahogy mondtam az előbb, hogy van, aki az érzelmeket is nehezítésként élheti meg, nem nehezítés az érzelem, hanem ez a kényszerítő erő. Tehát, mint ahogy mondtam, egy ikerláng kapcsolódás az nem lehet csak úgy félreteszem. Az nem ikerláng kapcsolat, az valamilyen karmikus kapcsolat lehet, az valamilyen lelkitársi kapcsolat, vagy egyszerű szerelmi kapcsolódás, de egy ikerláng kapcsolatot nem lehet ignorálni, nem lehet félretenni. Azt lehet, hogy tolom magam előtt, és megoldatlannak tartom, és ezt sokszor elkövetik a lelkek, és akkor innentől kezdve, amikor ezt megteszik minden inkarnációban, újra és újra, akkor a következő sokkal nehezebb lesz, és azért van nagyon sok ebben az inkarnációban, akik úgy élik meg, hogy nagyon nehéz a kettejük kapcsolata, meg az elvállás, meg egyebek, viszont most rengeteg információt is kaptunk már ehhez segítségképpen, tehát hogyha valaki akar és akar változtatni ezen a kapcsolaton,
akkor mindenképp megvan hozzá az információnk, és én úgy látom, hogy működő megoldások is vannak már. Na, megnézzük még ezt a találkozást, hogy erről mit lehet tudni. Úgy látom, hogy ebben a kapcsolatban a férfi ikerláng igencsak magába nézett, igencsak megtalálta magában azokat a kérdéseket és a válaszokat is, ami miatt ez a kapcsolat létrejött az ő részéről. Tudni kell, hogy az esetek döntő többségében, ilyen 90%-os nagyságrendben a férfinak van a sokkal nehezebb feladata, mármint fejlődés szempontjából. Neki kell nagyobb ugrást megvalósítani, a női lélek az egyfajta támogató szerepet tölt be. És abban a pillanatban, hogyha valaki itt úgy gondolja, hogy ő nem akar támogatni senkit sem, akkor ő már bukta ezt az inkarnációt, az egészen biztos, és a következőben sokkal nehezebb lesz, mert ez nem arról szól, hogy ez egyik ellenkapcsolódás, hogy én neheztelek a másikra, persze eleinte igen, de pont ez a lényeg, hogy a női részről azt kell megtanulni, hogy ő mondjuk így a befogadó női energiájába lép, és ott áll a férfi mellett, mindig, minden körülmények között, mert hogy ez a fajta nő és férfi energia egy kicsit elcsúszott az elmúlt évtizedekben, évszázadban, és ezt így sokkal nehezebb megoldani. És itt az látszik, hogy ebben, amit most itt magunk előtt látunk, ebben a kapcsolatban a férfi bizony elég komoly önmunkát csinált, és csinál folyamatosan, tehát hogy ő beleállt ebbe a feladatba. Na, megnézzük akkor, hogy hogyan gondolnak ők egymásra, mit gondolnak egymásról, mit gondolnak egymásról ezek az ikerlángnak a párja, ez a pár, akit látunk itt. Kettőt kérek, a férfi először, mit gondol a nőről, és a nő mit gondol a férfiről. Azt hiszem, hogy próbálta a férfi hátrahagyni ezt a kapcsolatot, és sikertelenül, mert hogy megértette valahogy működik ez a dolog bennünk, szóval, hogy megértette valahogy azt, hogy enélkül ő rengeteg veszteséget, érzelmi veszteséget élne meg, egyfajta ürességet is, és hiába próbálja ő saját magának azt hazudni, hogy nincs itt semmi probléma, ez nem biztos, hogy összejön. Na, nézzük a hamisságot. És a veszteséget is. Bizony, amit mondtam, tehát, hogy így hiába akarja ő eltagadni azt, hogy ez neki nagyon-nagyon rosszul, őt nagyon rosszul érinti, és nagyon rosszul érzi magát, ezt bizony nem tudja, és hiába próbálja, előbb-utóbb oda jut, hogy elkezd dilemmázni, elkezd bizonytalankodni. Egyrészt az, hogy most a női ikerláng az mit csinál, féltékeny is lehet akár, főleg, hogyha úgy látja a közösségi felületen, hogy erre gyanút adhat, vagy okot adhat ott megjelenő dolgok, akkor bizony nagyon is előfordulhat, de az az igazság, hogy ez a hajtóerő neki, és
ezt találták ki a föntiek, én nem tudom másképp mondani, mint hogy ő ennek a hatására néz magába, ennek a hatására kezd el gondolkodni, és saját magával megbeszélni a dolgokat, ahogyan ezt így hallottam már. Na és akkor lássuk a nő részről, úgy gondolja, hogy itt a kettejük találkozásaik azok tulajdonképpen vagy hátra vannak hagyva, vagy az, hogy állandóan titkosak, és ezt ő nem biztos, hogy szereti. Na nézzük a tolvajt. És a látogatást is. De a találkozások azért nagyon-nagyon értékesnek tartja, és úgy gondolja, hogy a múltban, amikor ők találkoztak és olyan jól megértették egymást, az biztos, hogy a férfi számára is hiányt jelent, és neki is hiányzik ez az egész is. Azt hiszem az előbbiek alapján, amit láttunk eddig, hogy jól is gondolja mindezt. No, akkor megnézzük, hogy ők mit éreznek egymás iránt, milyen érzéseik vannak. És amit így szoktam mondani, azt nem csak úgy azért mondom, hogy jártassam a számot, hanem azért, hogy akik nézik, azok próbálják ilyen szempontból nézni a sajátjukat, mert akkor úgy esetleg értelmet nyer az egész, amit pillanatnyilag nem tudnak értelmezni. És akkor most azt kérdezzük, hogy hogyan éreznek egymás iránt. Kettőt kérek ismét. A férfi mit érez a nő iránt? Mit érez a férfi a nő iránt? És a nő a férfi iránt? Hát láthatóan nagyon sokat gondolkodik rajta a férfi, hogy miféle kapcsolatról van itt szó. Az első időszakban, vagy a találkozás első szakaszában mindegyikük szembesül azzal, főleg ahol többes kapcsolódásról van szó, mindegyikük szembesül azzal, hogy de hát ezt hogyan tudnám megcsinálni, mert nagyon sok esetben nem nagyon akarják föladni a meglévő kapcsolatot. Van, ahol azért, mert tényleg nem kell, van, ahol meg azért, mert még nem oldotta meg azt a karmikus feladatot, ami abban van. Na nézzük a gondolatot, hogy mind gondolkodik ez a személy, és a bíró. Valahányszor úgy megengedi magának, inkább így mondom, és belemerül, akkor állandóan belemerül be a bizonytalanságba, akkor, és hogy félelmekbe is, akkor előjön benne a féltékenység is, és olyankor bizony a múlt érzéseit hívja segítségül, hogy azok milyen nagyon szépek és jók voltak, és bizony ezek az érzések nem nagyon hagyják nyugodni, ezek gyakran nem csak örömet, hanem szomorúságot is hoznak a férfi számára. A nő részéről pedig itt az érzések, a kapcsolatnak a tartósága, vagy a hossza tekintetében, annak a kibeszélése, vagy megbeszélése van az érzelmei középpontjában, hogy most akkor ebből mi lesz ebből a kapcsolatból. Na nézzük itt az üzenetet. És a házasságot. A válasz arra a kérdésre, hogy mi lesz ebből a kapcsolatból, ez mindenhol egyéni. Nem lehet azt mondani, hogy ennek a kapcsolatnak nincs jövője, mint ahogy azt sem lehet 100%-ig kijelenteni, hogy van jövője. Egy biztos,
meg kell tanulni mind a kettejüknek azt, hogy nem egóból, nem ebből a mindent tudni akarom, hogy mi fog holnap történni, tudni akarom, hogy ebben a kapcsolatban kinek mi a dolga, mit csinál, tehát ezeket mind-mind félre kell tenni, mert amíg ez működik, addig ez a kapcsolat nem fejlődik. Ezért csinálom az elengedés ingyenes videókat, vagy webinárokat is, mert hát ha az ikerlángok közül sokan jönnek, és kitartóan csinálják, mert az, hogy jönnek egy videót megnézni, az semmi, vagy hármat, az is semmi. 3-4 hónapon keresztül legalább csinálni kell, amíg megérzik, ráéreznek, de a 3-4 hónap végére már biztosan jön pozitív változás is az életükbe, és azért mondom a 3-4 hónapot, hogy addig mindenképpen kell csinálni. Itt is az lenne a megoldás, tehát hiába vannak érzések, hogyha ilyen hétköznapi dolgokat szeretnének tudni, úgy, mint egy másik kapcsolatban, itt biztosan sosem fogják megtudni az igazi választ, mint ahogy a hétköznapi szerelmi vagy párkapcsolatban sem tudjuk meg, hogy mi lesz belőle, de itt különlegesen fontos, mert az a kulcsa a tovább lépéshez, hogy azt a fajta elengedést meg tudják oldani. És ezért csinálom én az összes videót tulajdonképpen, mert minden ilyen ikerláng kapcsolódás hatalmas erővel bír, és a nagy mindenségnek ez nagyon nagy projektje, mondjuk így. És én úgy látom, vagy úgy tapasztalom, hogy ebben van nekem némi szerepem, így a tájékoztatás tekintetében, legalábbis nekem, én úgy érzem, hogy ez a küldetésem. Na megnézzük akkor azt, hogy mi várható ebben a kapcsolatban a következő 1-2 hétben. Mi várható ebben az ikerláng kapcsolódásban. És az én videóim pontosan ezért nem kifejezetten jóslásról szólnak, hanem a háttér energiák működéséről és a háttér energiák megértéséről, hogy miért úgy történnek, arról, hogy mit kell nekünk csinálni, és én ezt próbálom elmondani mindig, ahogy bővül a tudásom, és bővül folyamatosan napról napra, ugyanúgy küzdök, mint bárki más a magam szintjén, a magam hátterével, és ezt hoztam meg, hogy legalább valami fogózkodó legyen. Nekem van égi segítségem, és akkor én meg így a földre próbálom földi nyelvre próbálom lefordítani. A jövő tekintetében úgy látszik, hogy legalább az egyikőjük továbbra is ebben a veszteség energiában marad, bár tudatosul valamilyen szinten benne, hogy nagyon értékes az égi segítség, amit ő kap. Tehát ennek ellenére mégis tudunk sopánkodni, és valami jobb után sóvárogni, és ennek az energiáját látom én itt, vagy érzékelem én itt, hogy egyfajta sóvárgás a lehetetlen iránt, de ez is az, amit az előbb mondtam, hogy olyat akarunk tudni, vagy olyan kívánunk, ami ebben a kapcsolatban nincs benne. Na nézzük akkor a veszteséget. Bizony itt lehetséges az, hogy szinte függőségi szinten ragaszkodik egy elképzeléshez valamelyik őjük, akár az anyagi tekintetben, akár valamilyen gondolati formában, tehát hogy minek hogy kell lenni, és ez a másik nagyon fontos dolog, amit az előbb mondtam, hogy nem csak azt nem kell tudnunk, hogy holnap mi történik, és holnap mi lesz, hanem azt sem kell tudnunk, hogy anyagilag hogyan fog ez működni, vagy hogy sem fog működni.
És igen, nincsen ellentmondás abban, amit csinálok, tehát, hogy most így csinálok egy videót, és azt mondom, hogy nem kell tudni a holnapot, nincs ellentmondás, mert egy idő után az ember, legalábbis akikkel én együtt haladunk, oldjuk meg a dolgainkat, ők egy idő után nem néznek már ilyen videókat. Mert ezeket sem, mert kinövik, mondjuk így. Tehát meghaladják, nincs szükség arra, hogy ezt nézzék, mert valahonnan máshonnan kapják az információt ő maguk belülről. Na és akkor még az ellenséget nézzük meg. Hát a nehezítés itt az elengedésben a vágyak szüntelen megléte, és amire nagyon-nagyon odafigyel a férfi kellánk, ahogyan az elején mondtam, valószínűleg ez neki a mozgatórugója, ami őt ösztökéli, nem véletlenül egyébként, tehát ez annak a gyigellán kapcsolódásnak az első szakasza, vagy első-második szakasza, kinél hogy valósul meg. Az pontosan erről szól, hogy ezt olyan szinten belevésik a két emberbe, hogy ez a vágy ez nem szűnik meg életük végéig sem. És aztán továbbra sem, de hát ugye azt már nem tudjuk, de életük végéig az valószínűleg nem. Úgyhogy ezzel folytatódik a következő egy-két hét, és köszönöm, hogy itt vagytok és megnézitek, és nagyon remélem, hogy valamiféle támpontot tud nektek adni az életetekben ezek a videók, ez is, meg a többi is. Mindegyiket tulajdonképpen erre való felkészítésnek, mert mindenki bele fog kerülni, csak az idő kérdése. Nem biztos, hogy ebben az inkarnációba, de mindenkinek előbb-utóbb elkövetkezik ez az állapot, és akkor addigra az lenne jó, hogyha legjobban felkészülnénk mindannyian. Köszönöm a lájkokat, köszönöm a interakciókat, a különböző megnyilvánulásokat, a feliratkozást is, hogyha még nem vagy feliratkozva, és a kommenteket is, és igyekszem rá válaszolni, amennyire tudok. Néha besokallok, és akkor olyankor csak ezeket a videókat csinálom meg, és egyébként meg akkor muszáj földelnem magamat, az meg azt jelenti, hogy kint vagyok a kertben, és semmi mással nem foglalkozom, mert olyankor az nekem a meditációm is, úgyhogy arra is szükségem van ahhoz, hogy tudjak itt mindig itt lenni, és javaslom, hogy ha valami kérdésetek van, akkor írjatok rám e-mailben, és amint odaérek, akkor válaszolok is. Egyébként, amíg találkozunk, addig én mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!